Nekem ami óriási vonzerő volt ebbe az iskolába, ez a nemzetközi légkör. Korábban egy kimondottan jónak számító, mondhatni elitiskolába tanítottam, ahol viszont kizárólag magyar diákok voltak. Tehát itt a kulturális sokszínűség és az ezzel járó tolerancia, ez úgy gondolom olyan értékek, annyira vonzóak, és minden nap tudnak újat mutatni, hogy tanárként is egy rendkívül izgalmas légkör, nagyon jó itt tanítani. Mivel nem tudod mindig ugyanazokat a kulturális referenciákat használni, mert nem tudod, hogy milyen kultúrából jön a befogadó, neked is folyamatosan energiát kell fektetned abba, hogy megismerd a tanítványaidat, a hátterüket, a kultúrájukat. Tele van ez a terep aknákkal is, nagyon vigyáznod kell néha, különösen, még az én szakmámban szerencsére nem, de mondjuk a harmadik szakom, a média tanításánál már nagyon-nagyon vigyázni kell, hogy az ember olyan értékeket említsen csak, amik egyértelműek minden kultúrában, illetve ahol eltérő a megítélése ezeknek, ott meg nagyon vigyázni kell, hogy mind a két oldal megfelelő hangot kapjon. Tehát egy folyamatos megújulás, állandó kihívás, bárki, aki úgy gondolja, hogy egy ilyen légkörben jól érezné magát, annak csak ajánlani tudom az Orhidea Gimnáziumot.